Reményik Sándor. Anteusz. Talán indultam volna már. Mint szemfedő alatt egy halott, a hó alatt úgy pihen a határ. Talán indultam volna már. Akkor elibém állt egy öreg fa, és csak rám merett szörnyű némasággal, és azt kérdezte tőlem, hogy hova? Akkor elibém állt egy kis bokor, és megzörrent a szélben gúnyosan. A lábam bennem ugye megbotol. Akkor egy kismadár az ágra szállt, és úgy csipogta. Mit hord a szívedben, te balga vándor? Ugye a halált? Akkor suhogtak fenn a fellegek. Mi elmegyünk, és boldogulunk másutt, de te nem leled másutt helyed. Akkor nyögtek a sírt kertben a sírok. Más temetőben akarsz-e pihenni? És jaj, a temető is visszahívott. És akkor láttam minden barát arcot. A szemek titkon azt mondták, maradj. Az ajkak mondták, menj és vívd a harcot. Akkor a földre vetettem magam. És zokogtam, és átkozottam balgán, hogy miért vagyok éj boldogtalan. És a szemem szám földen lett tele. És megéreztem, hogy Anteusz vagyok, akinek csak itthon van ereje. És most mindegy. Jöjjön rám akármi, csak itthon hújon rám a szemfedő. Amint a tájra hull a hólepel, a sorsa elől nem futhat senki el.